az országos év vállalkozója díj Tolna megyei díjazottjai között voltak. Úgyhogy nagy tisztelettel köszöntjük a Tolna megyei díjazottat, nagyon és most kedves feleségét, Marcsikát. Szűcs Sándor polgármester nyitotta meg a 18. gasztronómiai estet a Zombai Sportcsarnokban. Bemutatta az asztaloknál található csoportok képviselőit és ételkülönlegességeiket. A különböző ízvilágok mellett Bál is várta a szórakozni vágyókat. 2011-től bálozunk, ugyanis 2011-ben sikerült átvenni ezt a csodálatos sportcsarnokot, és így most már bálozásra is teret nyertünk, hogy így mondjam. Addig a műfejlődési házban volt ez a gasztró, de azt kinőttük, hála Istennek. Itt pedig adódott lehetőség arra, hogy a gasztronómiai estet megtoldjuk egy bállal. A rendezvényen 10 különböző csoport képviselte a hazai és a határokon túli ízvilágokat. Ahogy az elmúlt években idén is megjelent, sütött-főzött, Zomba testvértelepülései közül Alsószeli és Orosháza. De a népcsoportok is képviselték magukat. Közülük a székely, a roma és a magyar konyha hagyományos ételeit, mint például a töltött káposztát vagy a punyát is megkóstolták a jelenlevők. A Zombai Hagyományőrző Egyesület idén megújult receptek alapján készült ételekkel várta a fiatalabb korosztály tagjait. Az Hagyományőrző Egyesület az idén fiataloknak készült inkább étkekkel, azaz olyan ételekkel rukkoltunk elő, ami a hagyományokat is őrzi, de fel van újítva. Ez ilyen például a krumplis nudli, de tejszínes csirkével, vagy a krumplis nudli tejszínes milánóival. Az Ízek Világa elnevezésű gasztronómiai esten és bálon több száz zombai lakos vett részt.